1946. január végére Szovjetunió Sztálin vezetésével eldöntötték Szecsintől Triesztig 1800 km hosszba, és 8 ország érintésével nem azt mondták, leengedik a vasfüggönyt, le fogják aknásítani, annak érdekében, hogy megállítják az emberek szabad mozgását, az eszmék szabad áramlását. Golyák Sándor szőlőskertjében vagyunk, itt a Vashegyen, igazából a 3 vasban, Vas megyében, a Vashegyen és a Vasfüggöny Múzeumban. Van a vasfüggönynek egy ilyen infrastruktúrája, ami nehéz és konkrét, és a történelemkönyvekbe könnyen belekerülhet, de a vasfüggöny igazából egy személyes dolog is, amit Sándor szerintem nagyon érdekesen megmutat. Ő, mint egykori határőr, igazából a saját történeteiből merít, vagy olyan történetekből, amiket ide hoztak a látogatók. A vasfüggönynek a megszállottja vagyok. Ugye 1965-68 között itt szolgáltam, mint sorálmi katona a nyugati határon, és a rendszerváltás követően óriási érdeklődés mutatkozott meg a vasfüggöny iránt. Akkor voltam a katona, amikor az aknás időszakban megcsináltam az első időszakot, akkor rájöttem arra, hogy nem elég, hanem be kell mutatni azt is, amit 1948-49-ben leengedtek, ugye. Sikerült 2 bácsikat felkutatni az Zala megyébe egy kis faluba, őket elhoztam, ide már nem élnek. Azok mutatták meg, hogy nézett ki 48-49-ben, segítettek megépíteni. Mikor azzal is megvoltam, akkor rájöttem arra, hogy muszáj megépíteni azt is, amit lebontottak itt mögöttem, van az elektromos jelzőrendszer 100-at, ugye ez 6 voltban kezdték építeni 70-ig. És így teljes az egész, ez a 41 év így teljes. Akkor 2015-ben rájöttem arra, hogy hát úgy, az Orbánék leengedték a szerb-horvát, úgymond kerítés leghátul van, ugye, hogy azt is meg kell csinálni, mert az nem kerítés, az műszaki zár. Az ugyanazt a célt szolgálja, mint amit itt leengedtek 40 éven keresztül, csak azzal a különbséggel ne tudjanak kijönni, bejönni, ott ne tudjanak bejönni. Végül megépítették, eredeti formában meg van építve. Rettentő sokat kutattam. Sokat mentem az elmúlt 30 év alatt, néha több száz kilométert mentem egy eredeti tárgyért, mert itt nagyon fontos a hitelesség. Általában 110-150 csoportján évente, és a világon nincs olyan kontinens, hogy jöttek volna, tehát büszke vagyok rá, hogy megtalálnak, mert máshol nincs megépítve a világon, csak itt van egyedülállóan megépítve eredeti formában, és a jövő biztos vagyok bent, hogy még jobban fog elterjedni ez, ahogy még többen megismerik, megtudják, még többen fogják megtekinteni a vasfüggönyt. Többször jártam itt, és nekem mindig egy nagyon izgalmas hely volt ez, és Sándor minden alkalommal elmondta, hogy szeretné valakinek átadni, szeretné, hogyha megőriznék ezt a helyet, magyar állam, vagy valaki, és én azon gondolkodtam, hogy igazából ez nem feltétlenül csak állami feladat lehet, hogy egy ilyen helyet megőrizzünk, főleg egy olyan helyet, ami ennyire személyes indítatásból, ennyire alulról jött létre, hanem igazából egy közösség, vagy emberek közösségének feladata is lehet. Ez a projekt is, amit csinálunk, igazából erre a célkitűzésre épül fel, hogy létrehozunk egy közösséget körül a hely körül, akik valahogy segítenek fenntartani ezt a gyűjteményt, segítenek gazdagítani, hozzáadnak, szempontokat hoznak be a gyűjtemény bemutatásába, és most például ez a nemzetközi csapat behozott ide egy sajátos szempontot. A történeteket próbáltak rekonstruálni, amiket Sándor a saját szemszögéből mond el. Ők próbálták azt elképzelni, hogy milyen lehet ez mondjuk azoknak a szemszögéből, akik ezekben a történetekben érintettek voltak. Musear is a big initiative. It's more about thinking how it's better to involve the technology into museum and trying to be not just techy, but also a bit more poetic and artistic. A Musear ugye augmented reality, tehát ilyen kiterjesztett valóság projektekről szól. És hát hamar rájöttünk arra, hogy egyrészt a kültéri helyszín miatt, másrészt a hely jellegéből adódóan
sem érdemes ilyen klasszikus vizuális augmented reality megoldásokban gondolkodni, mert hogy egyszerűen annyira elviszi a figyelmet minden, ami itt van a fizikai térben, hogy sokkal inkább hozzá tudnak adni ezek a személyes történetek hangban az itteni látványhoz. Úgyhogy végül úgy döntöttünk, hogy egy elég low-tech megoldást választunk, és az applikáció nagy része az hangokból áll. This application is more or less an audio guide that is activated by a QR code that we put around the museum near the object that how trigger this content. It is not just a regular description of object or narration of the context, historical, technological context, but it's more about listening to people in first person, people that experience what was life during those years along that border. Ami a legnagyobb erénye ennek az egész helyszínnek, az a Sándornak a karaktere és az ő interpretálása, és az applikációban is erre szerettünk volna ráerősíteni, hogy az ő hangján szólaljanak meg bizonyos dolgok, illetve hogy az ő általa gyűjtött történeteknek az érzelmi hátterét, meg azoknak az embereknek a történetét mutassuk be, akik ezen a határon vagy átszöktek, vagy pont átszökést akartak megakadályozni. What you can hear in this app are sort of epitaphs in first person that we imagine that people wrote and tell to us. Egyfelől tud lelkesítő lenni egy ilyen téma, és egyfelől tud egy ilyen téma ellenérzéseket, meg félelmet, meg elutasítást kiváltani. Ez valójában egy embertelen dolog, amiről beszélünk. A vasfüggöny soha nem volt humánus, és ma is ugye, amikor vasfüggönyöket emelnek mindenfelé, akkor sokat beszélnek arról, hogy védelem, meg emberek biztonsága, de hogy igazából ez soha nem egy ilyen humánus, és soha nem egy ilyen biztonságról szóló dolog, hiszen az emberek szabad áramlásáról van szó, és a vasfüggöny azért jött létre, hogy az emberek szabad áramlását megakadályozza. Én igazából azt gondolom, hogy egy ilyen témát nem is tartanék szerencsésnek mondjuk egy narratíván keresztül bemutatni, hanem pont ez benne a jó, hogy nagyon sok különböző megközelítésmód gyűlik itt össze, és hogy látszanak az ellentmondások is. Tehát, hogy nem el vannak rejtve, hanem megmutatkoznak az ellentmondások. Azt szoktam mondani, hogy egy nagy-nagy gömb az egész, a gömbnek egy szeletkéje, vagy nagy-nagy torta, egy szeletkéje ez a 41 év, de részes a 41 évnek. Nem szabad megfeledkezni erről. Erről igenis beszélni kell, hogy ilyen is volt valamikor. Nem szégyen erről beszélni, tudomásul kell venni.